Szia, üdvözöllek a csatornámon, Tekle vagyok, és eredetileg a TikTokon kezdtem el a brit királyi családdal kapcsolatos kontentet gyártani, illetve mostanában az angol történelmi érdekességeket is igyekszem végigvenni, továbbá a királyi család és a brit monarchia történelmét. Mivel szerintem nagyon sok érdekes téma van, és nagyon sok eléggé kimondós téma, hosszadalmas, amiket érdekes lehet szerintem részleteiben is elmagyarázni, ezért úgy döntöttem, hogy azokat a témákat, amiket TikTokon feldolgozom, áthozom YouTube-ra hosszabb formában. Az első videóban pedig Nerissával és Catherine Boss Lyonnal fogok foglalkozni, akik II. Erzsébet királynő eltitkolt és elmegyógyintézetbe zárt unokatestvérei. És így mielőtt még belemegyünk a családfába, meg hogy kinek kije volt, szeretném leszögezni, hogy a lányoknak, illetve annak a hibás génnek, ami miatt ők betegek vagy sérültek lettek, semmi közük a királyi családhoz, ugyanis a lányok Nerissa és Catherine anyai ágáról jön. Az akkori Erzsébet és Margit hercegnők, tehát unokatestvérei voltak Nerissa és Catherine Boss Lyonnak, mégpedig Erzsébet és Margit anyai ágáról, ugye az ő édesanyjuk Erzsébet anyakirályné, tehát Elizabeth Boss Lyon, akinek volt egy bátyja, John Jock Herbert Boss Lyon, és ő házasodott össze Fenellával. Jocknak és Fenellának 5 gyermeke született, az első 1916-ban Patricia, aki alig egy évesen elhunyt, a második gyermek Anne volt, aki a második házassága révén Princess Anne of Denmark lett, 1919-ben megszületett a harmadik gyermekük Nerissa, majd 1923-ban a negyedik gyermekük Diana, aki megházasodott, illetve egy lánya is volt, majd pedig 1926-ban Catherine. És hogy miért említettem azt, hogy ez a hibás gén, ami miatt Nerissa és Catherine betegek lettek, az ő anyai águkról jön? Azért, mert Fenellának volt egy testvére, Harriet, aki összeházasodott Major Harry nevű Fénnel. Nekik pedig 7 gyermekük született, viszont őket nem sorolom fel mind. A lényeg annyi, hogy a 7-ből 3 gyermekük hasonlóan sérült volt, mint Nerissa és Catherine. 1912-ben Idonea született, 1914-ben Rosemary, illetve 1922-ben Etheldreda. Nerissa és Catherine édesapja, Jock, tehát az anyakirályné bátyja hamar meghalt, ezután egyébként Fenella az ideje nagy részét Párizsban töltötte, és 1938-ig Nerissa és Catherine egy bentlakásos iskolában voltak, viszont akkor ez az iskola bezárt, és feltehetőleg igyekeztek házi ápolót találni a lányok mellé, azonban ugye a II. Világháború miatt ez egyre nehezebb volt még a nemesi arisztokrata családokban is. Az iskola bezárásával továbbá azzal, hogy nehezen lehetett, vagy szinte egyáltalán nővért ápolót találni a lányok mellé, a Boss Lyon családban Fenella, illetve Harriet apja, tehát a lányoknak a nagypapája, úgy döntött, hogy az Eastwood elmegyógyintézetbe viszi a lányokat 1941-ben. A lányok egyébként nem voltak bolondok, ahogyan például abban a korban tartották, hanem egy 4-6 éves gyermek szintjén voltak egész életükben, nem tudtak beszélni, illetve elég nehezen kommunikáltak, viszont abban az időben az elmegyógyintézet, mint megoldás eléggé népszerű megoldásnak tűnt. Közben egyébként pont amiatt a téma miatt elkezdtem utána nézni az elmegyógyintézetek történetének is, és Dióhéjban erről annyit tudok mondani, hogy a 40-es, 50-es évekre azért már szignifikánsan jobbak voltak a helyzetek ezekben az intézményekben, mint korábban, akármelyik évszázadban, viszont nagyjából akkor is még szerintem tartotta magát az a tény, hogy sérült vagy nem partiképes emberektől, családtagoktól kvázi így szabadulnak meg. A hivatalos feljegyzések szerint a lányok 1940-ben és 61-ben haltak meg, azonban ez nem volt igaz, mert Nerissa 1986-ban halt meg, és csak a kórház személyzete vett részt a temetésén, továbbá nem is kapott rendes fejfát, hanem csak egy szám volt látható rajta, ami egyébként szintén egy bevett szokás volt az elmegyógyintézetek hosszú történetében, hogy a betegek elhunytak, nem kapnak sem nevet, semmilyen humánus módszert a temetésük kapcsán. Feltehetőleg Nerissa halála hívta fel a figyelmet az ügyre, illetve a nővérekre, ugyanis 1987-ben a The Sun újságírója rokonnak adva ki magát, jutott be az Eastwood elmegyógyintézetbe, és le is fotózta Catherine-t. Amikor a bulvárosságok lehozták a sztorit, akkor pedig természetesen kipattant a botrány, és a királyi családot kérte számon mindenki, hogy mégis ez micsoda, és hogyan történhetett.
Ekkor pedig azt nyilatkozták, az volt a hivatalos nyilatkozat, hogy ez a Bowes-Lyon család privát dolga. Ekkor egyébként az anya királynő unokaöccse, a Bowes-Lyon család feje azt nyilatkozta, hogy a lányok létezése számára is új információ, viszont Harriet Fane unokája, Lord Clinton akkor azt nyilatkozta, hogy egy ideje ő tudott erről, viszont szerinte ez privát családi ügy. A kérdés viszont adott volt, hogy miért volt a lányok halála lejelentve, miközben akkor ők még éltek. Ekkor Lord Clinton azt nyilatkozta, hogy nincs itt semmiféle összeesküvés, szerinte Fenella rosszul vagy egyáltalán nem tudott papírokat, hivatalos dokumentációt kitölteni, és itt lehet a titok nyitja. Fenella egyébként az 1966-os haláláig mindig látogatta a lányokat, viszont rajta kívül senki, és a királyi család, illetve a Bowes-Lyon család részéről voltak olyan információk, hogy ők már pedig foglalkoztak a lányokkal, azonban a kórház személyzete cáfolta ezeket a híreket, és ők is azt mondták, hogy a lányokra az égvilágon senki nem volt kíváncsi. Vagyis egy interakció mégis volt, amit megerősítettek. 1982-ben a kórház önkéntesei írtak az anyakirálynénak, mégpedig azzal, hogy az NHS általi juttatáson kívül a lányoknak semmiük sincs. Erre egyébként az anyakirályné egy csekkel válaszolt, továbbá egy levelet küldött, hogy a pénzből vegyenek nekik játékokat és édességet, viszont azt is beleírta, hogyha szükségük lenne még több pénzre vagy támogatásra, akkor keressék őt nyugodtan, amire elvileg nem került sor. És amit a videó elején említettem, hogy a lányok betegsége tulajdonképpen egy anyai ágon öröklődő hibás gén eredménye, ezzel kapcsolatosan egy David Danks, a Murdoch Children's Research Institute korábbi igazgatója nyilatkozott, és ő erősítette meg, hogy ez a legvalószínűbb feltételezés tulajdonképpen a lányok állapotával kapcsolatosan. Nem utolsó sorban pedig az akkori arisztokrácia is nagyjából tisztában volt azzal, hogy Fenella és Harriet családja, akik a Hepburn Stuart Forbes Trefusis család voltak. Valami nem teljesen oké, mert Mad Blood néven is emlegették őket. Tovább egy másik ilyen érdekesség, hogy az egyik lány onnan a Spencer családba is beházasodott volna, ugye Diana hercegné családja, viszont a Spencer család pont emiatt dobta vissza ezt az eljegyzést, mert hogy Mad Blood, és hogy ők nem szeretnének ezzel a beteg génnel keveredni. Egy másik ilyen érdekesség, hogy akkoriban a társasági lapokban megemlítették a hamarosan debütálni készülő lányokat, így arisztokrata körökben, és Nerissáról is említés esik, hogy hamarosan abba a korba lép, azonban ezen kívül más említés nem esik róla. Viszont Jock és Fenella másik két lánya, Anne és Diana bekerült ezekbe a lapokba, és be is mutatták őket. Ugye korábban említettem, hogy Nerissa sírköve csak egy számsor volt, rendes sírkövet kapott egyébként mindkét lány, ezt Fenella és Jock három unokája intézte számára. Nerissa 1919-ben született, és 1986-ban halt meg, 66 évesen, Catherine 1926-ban született, és 2014-ben halt meg, 87 évesen. A másik három lányról nem túl sokat lehet tudni, illetve nem is igazán kerestem utánuk, azt viszont megnéztem, hogy mettől meddig éltek. Idonea 1912-ben született, 2001-2002 környékén halt meg, Rosemary 1914-ben született, és 1972-ben hunyt el, Etelreda 1922-ben született, és 1996-ban hunyt el. És igen, természetesen az arisztokrácia körében eléggé népszerű volt a rokonházasság is, viszont itt tényleg nem erről volt szó, illetve az sem mindegy szerintem, hogy mennyire közeli rokonnál házasodsz össze, mert igen, II. Erzsébet királynő és Fülöp herceg is unokatestvérek voltak, viszont csak harmadunokatestvérek, ami azért egy kicsit szerintem jobb lehetőség, mint hogyha az első unokatestvéreddel házasodnál össze. Közeli rokonházasságokról egyébként TikTokon készítettem videót, aminek 16 generáción keresztül 11 közeli rokonnal való házasságban a Habsburg, spanyol Habsburg elgitta meg a levét. Nerissa és Catherine Bowes-Lyon történetével pedig a Corona The Crown című sorozat is foglalkozott, akkor ugye Margit hercegnő kezdett el nyomozni, és szembesítette a királyi családot, hogy ez mégis hogy történhetett meg, illetve hogy miért titkolták el. A jelenleg fellelhető információk alapján egyébként ez a nyomozás Margit hercegnő részéről nem történt meg. Az anyakirályné természetesen tudott a lányok sorsáról, illetve a II. Erzsébet királynő is. A többi családtag nem tudom, hogy mennyire tudhatott erről, attól függ nyilván, hogy ők mennyire mondták el nekik. Továbbá én is úgy gondolom, hogy ez a Bowes-Lyon család privát családi ügye volt,
amihez a királyi családnak kvázi semmi köze, attól függetlenül, hogy unokatestvérek voltak. Én úgy gondolom egyébként, hogy a rendszer és a kor hibája ez az egész, hogy így kezelték őket, hiszen ugye az elmegyógyintézetek azért nem a legboldogabb helyek voltak, sőt a történelem során elég sok nő esett áldozatául ezeknek az intézményeknek, főleg azért, mert a férjük szimplán így akart megszabadulni tőlük. Te mit gondolsz a lányok sorsáról? Írd meg kommentben, ha pedig tetszett a videó és hasonló tartalmakat is szívesen látnál, akkor iratkozz fel a csatornára és nyomd meg a csengő ikont, hogy kapj róla értesítést. Ha pedig esetleg van bármi olyan királyi, vagy királyi történelmi, vagy angol történelmi érdekesség, misztikum vagy rejtély, amiről szívesen hallanál videót, akkor azt is írd meg kommentben, ettől függetlenül egyébként már összeírtam néhány olyan témát, amik szerintem elég izgalmasak. Köszönöm, hogy itt voltál, és találkozunk a következőben. Szia!